Oké, na akkor most megint reszetelődött minden. A lufik megvannak, és azt hiszem... És nincs meg a vödröm? De ott van. És azt hiszem, hogyha most nem veszem föl, akkor azt hiszem utána csak akkor tudom legközelebb, ha újra megcsinálom ezt a Stanley Parable 2-es cuccot, de nem. Most menjünk nélküle. És megcsinálom azt az endinget, amit az előbb akartam. De így is legalább behoztam egyet. Tehát újra át kell menni azon a teherliften. És fel kell venni a telefont, csak most úgy, hogy nincs nálunk Stanley felt lightheaded, a vödör. butterflies in his stomach. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Most nem értem, csak az én fejemben motoszkál az a gondolat, hogy lehet megcsinálni egy vödröt. Hát csak egy alternatíva van a fejemben, de hát az nem túl... hát hogy... Hoppá, várjál? Isten, mikre rá nem vesztek? Igen, csak nekem jó van, akkor megnyugodtam. Egyébként ez se volt itt, ameddig nem csináltuk meg ezt a... You found one of them. One of the miniature Stanley figurines. Remember, no reward for collecting all of these, only the intrinsic pleasure of a job well done. You can't buy that sort of happiness, Stanley. God knows I've tried. So, I implore you to savor each and every moment you come across one of these beautiful figurines. Igen, magyarul feldughatom őket. Igen, de most ez egy jó kérdés vett, hogyha van valami collectibles egy játékba, miért gyűjtöd? Vagy miért szeretnéd gyűjteni? Azért, mert ad valami előnyt, tök mindegy mit, vagy azért, mert egyszerűen megelégedettséget ad, hogy megszerezted. Ajaj. Kezdjük előről? Wow, na várj, most nem tudom, hogy hol vagyok. Stanley had now gotten himself so far off the beaten path that it seemed the office had begun. So far off the beaten path that it seemed the office had begun. So far off the beaten path that it seemed the office had begun. Ez sincs meg. Ó, gyerekek. Hát ezt is kevesen tudjuk, hogy ezek mik. Narrator dialog. Vagy narrátor, ha nem bírok olvasni. Van egy telefon. Most kit akarnak megetetni azzal, hogy egy magnó meg tudta így enni a szalagot, hogy egyfolytában ilyen öröklubba került? You didn't think I was actually just a recording, did you? What a silly and trite explanation that would be. All the back and forth between you and me, all the absurd adventures we've been through, and it all turns out I'm just a tape recording? It was all just in Stanley's head. I bet that's the kind of twist you think is revelatory. I bet each and every time you watch a movie where it turns out all to be in the main character's imagination, you must absolutely bolt off the couch in pure shock at the phenomenal and intricate storytelling. It must be so simple to be you. Life being an unending waterfall of surprises and delights. How much more exciting you must find the world than the rest of us do. Now I've become sad. Look what you've done to me. This is all your fault. Jó, akkor legalább ez is megvolt. Napcsinálj meg. Halljátok? Nem. There's a few things I need you to pick up on your way home from work today. We need milk, cereal, dish soap, spaghetti, get a thing of sugar, some bread, and coffee beans, whichever ones you like. I'll give you a call if there's anything I forgot. Thanks, sweetie. See you tonight. Na, hol tart a dolog? Amíg redőnytől garnitúrát cseréltünk. Megjártuk a Stanley Parable 2-nek a bemutató termét, és a vödröt hazacsábítottuk, és gyönyörű, gyertyafényes éjszakában szerintem meg is csináltuk. Most azt hiszed, viccelek. Itt a vödör egyébként. Nem szedem fel még egyszer.
De mondom még azt az endinget most már behozom, csak mindig eltérít valami. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. The lounge was grand, majestic, perhaps, but eager to get back to business, Stanley took the first. Ugye most, hogy nincs velünk a vödör, most nincsen beleformázva a mondandójába a narrátornak. Stanley was so bad at following directions, it's incredible. Ezt le is szerelte? Nem, ugyanott van az útvonal. Tehát akkor átmegyünk. I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please, stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for me, I'm asking for... This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself. To put your work aside, to let her back into your life. She's been waiting. No. That's her, Stanley. You need to be the one to do this, to reach out to her. If you can truly place your faith in another, then pick up the phone. Felvettük a telefont. Na. Na, és most meg is veretjük Stanley feleségét. Képen kenyeret sütött a sütőben. Gotcha! Oh, come on. Did you actually think you had a loving wife who'd want to commit their life to you? I'm trying to make a point here, Stanley. I'm trying to get you to see something. Come inside. Let me show you what's really going on here. This is a very sad story about the death of a man named Stanley. Stanley is quite a boring fellow. He has a job that demands nothing of him, and every button that he pushes is a reminder of the inconsequential nature of his existence. Look at him there, pushing buttons, doing exactly what he's told to do. Pont ezt akartam, hogy ugyanazt csináljuk, ami Stanleynek a munkája. Kiírják, melyik gombot nyomjuk meg, és mi megnyomjuk azt a gombot. He's going home. Now he's coming back to work. One might even feel sorry for him, except that he's chosen this life. But in his mind, he can go on fantastic adventures. From behind his desk, Stanley dreamed of wild expeditions into the unknown, fantastic discoveries of new lands. It was wonderful, and each day that he returned to work was a reminder that none of it would ever happen to him. Kicsit merev az asszony, meg sápadt is. A kört nyomok, háromszöget, X, jobbra, arra, föl, le, L1, R1, L2, nem, csak a négyzet. És ha nem nyomok semmit, akkor mit csinálsz? Na figyelj, ez egy női próbababa, van mellje. Csípője az nem igazán... Mannequin azért jobb a választás, végül is Dahmernek is volt egy, csak pasiban. Jézus Isten, még egy okon ne nézzem meg azt a sorozatot. And so he began to fantasize about his own job. First, he imagined that one day while at work, he stepped up from his desk to realize that all of his co-workers, his boss, everyone in the building had suddenly vanished off the face of the earth. The thought excited him terribly. So he went further. He imagined that he came to two open doors and that he could go through either. At last, choice. It barely even mattered what lay behind each door. The mere thought that his decisions would mean something was almost too wonderful to behold. No. As he wandered through this fantasy world, he began to fill it with many possible paths and destinations. Kiderül, hogy végig otthon vagyunk. Ez ugyanaz az asztal, amin dolgozik. With monitors and mind controls. And down another was a yellow line that weaved in many directions. Az eddigi kalandok. Was a game with a baby. And he called it az még nem volt. Stanley Parable.
It was such a wonderful fantasy, and so in his head he relived it again, and then again, and again, over and over, wishing beyond hope that it would never end, that he might always feel this free. Surely there's an answer down some new path, mustn't there be? Perhaps if he played just one more time. But there is no answer. How could there possibly be? In reality, all he's doing is pushing the same buttons he always has. Nothing has changed. The longer he spends here, Enyhe the more metafora, hogy invested he a gets, munkahely the more volt az he otthona. forgets which life is the real one. And I'm trying to tell him this, that in this world he can never be anything but an observer, that as long as he remains here, he's slowly killing himself. But he won't listen to me. He won't stop. Here, watch this. Stanley, the next time the screen asks you to push a button, do not do it. Na, most azt kér, hogy akármit ír ki a képernyőn, ne nyomjuk meg azt a gombot. Megnyomjam a kört? Ha megnyomom a kört, akkor elkezdünk reggel dolgozni. Mi kattog itt? Ja, van felettem egy óra. Ezt meddig kell kibírni? Jó, lehet, hogy kb. Annyira tudjátok, mint én. Oké, nyomjuk. You see? Can he just not hear me? How can I tell him in a way that he'll understand? Sejrőbe hasonlít, sőt, már is a munkahelyen vagyunk. How can I get him to see what I see? How can I make him look at himself? I suppose I can't, not in the way I want him to. But I don't make the rules. I simply play to my intended purpose, the same as Stanley. We're not so different, I suppose. I'll try once more to convey all this to him. I'm compelled to. I must. Perhaps, well, maybe this time he'll see. Maybe this time. And I tried again, and Stanley pushed a button. And I tried again, and Stanley pushed a button. And I tried. Na, meghúzta ő a ravaszt, úgymond. Így kell hagyni 10 évig, hát ez is trófea. Nem, ez nem trófea. Ugyanaz a menet, mint ami az előbb volt, csak... What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Csak a telefonnál más kell csinálni. Ezt nem is tudtam, hogy ezt lehet. Tehát ugyanúgy a jobb. Stanley came to a set of two open doors. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly. Aztán ugyanúgy a teherlift, azon végig kell menni. Stop by the employee lounge first, just to admire it. Hoppá. And here it was, the lounge. But eager to get back to business, Stanley took the first valami más lett volna a lounge-nál a szöveg, mert nagyon sokkal lassabban mondta. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Még már ki kellett volna rúgni a évekkel ezelőtt, hogy nem tudta követni a parancsokat. Egyébként annyira... Nem tudtad jól játékokban ilyet látni, hogy hú, ott még mennyi terep van, de így utólag, hogy sosem leszel, mert nem jutsz el oda. Ott is van egy lufi, meg ott is. Azzal itt is vannak lufik, beszarok. Na várjál. Most akkor megint bemegyünk a telefonhoz. Igen. Ott a telefon. Nem vesszük föl. Hanem kihúztuk. Did you just unplug the phone? No, that wasn't supposed to be a choice. How did you do that? You actually chose incorrectly? I didn't even know that was possible. Let me double check. Chattézi a scriptet, hogy lehetséges ez. Stanley picks up the phone. He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another. Music comes in, fade to white, roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible? None of these decisions were supposed to mean anything. I don't understand. How on earth are you making meaningful choices? What did you... Wait a second. Did I just see...
No, that's not possible. I can't believe it. How had I not noticed it sooner? You're not Stanley. You're a real person. I can't believe I was so mistaken. This is why you've been able to make correct and incorrect choices, and to think I've been letting you run around in this game for so long. If you'd made any more wrong choices, you might have negated it entirely. It's as though you completely ignored even the most basic safety protocol for real-world decision-making. Or did you not grasp the severity of the situation? Well, I won't have that kind of risk on my watch. I'm going to stop the game for a moment so we can educate you properly on safe decision-making in the real world. Please observe this helpful instructional video. Choice. It's the best part of being a real person. But if used incorrectly, can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named Rupert has a choice. He could invent a machine that eliminates food shortages across the world to make life better for all people. Or he could spend years of hard work forgetting how to read. Which choice would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back, sack, and crack." Excellent. Making choices on a regular basis is the best part to a healthy decision-making process. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? Less? And finally, if you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the vast infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video. Welcome back. You may have noticed that this room has begun to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry. Now that you're properly informed on good decision-making, we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. This way, please. Így kell hagyni 10 évig, hát ha ez is trófea, igen, amikor szünetre mentem. Hát akkor azért a villanszámláját rendesebben kell dolgozni. Való. Színűleg. Bazzeg. Ezt se láttam. Ezt se láttam korábban. Igen, és most elvileg vissza kell menni a 2 ajtós választáshoz. Már körbe van kerítésezve! Imagine the main character dying senselessly halfway through the story. That story would make no sense at all. We just need to get you home as soon as possible before the narrative contradiction gets any worse. Unfortunately, it seems this place is not well equipped to deal with reality. És el is vették onnan a padlókat most már. Bazd, most mindent megtesz, hogy ne tudjak olyan döntést hozni. Nincs meg itt a palló, fel se tudok lépni. De ne tudjak olyan döntést hozni, ami nincs benne a scriptben. Be van csukva ez az ajtó, ahol el lehetett menni a lifthez. Most vissza kell mennem egyébként oda, ahol a ajtós választás van. Bazzeg. Én nem tudom. You'll take the door on the left, back to the correct ending. The story will have resolution once again, and you'll be home free in the real world. Igen, de... Most vagyok itt. Now remember, all you need to do is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Igen, de várj egy pillanatra. Nem? No! Why did you do that? Quickly, hurry back in the other direction. Perhaps we're not too late. Még nem késő. Jé, de szét van csúszva minden. Jézusom, ez egy rémálom. Oké. És akkor elmegyünk balra egy pillanatra.
Igen. It's ruined. I can't believe after everything we talked about that my story, you've destroyed my work. Why? For what? What did you get out of that? What did you think was so special about seeing the game undone, left here like so much garbage? It's worthless now. Belebordibálóját a narratíva. A narrátor. Would it be worth it? To know that my story is now incorrect? How can I go back to that? I can't erase that knowledge. I'll have to live with it forever, reliving its impossibility forever. I couldn't live that way. Is it better to shut the game down entirely? To willingly destroy all of my work? I don't know. What's the answer? What do I do? What do I do? What do I... No, I have to. I have to shut the game down. I have to. I have to. Hoppa! Mindjárt horror játék lesz belőle. Hoppá! I'm here. I'm still here in this pile of rubbish. With you. You, who thought you were so clever. Now look where we are. My entire game is destroyed. It was the only thing in the world that was mine, and you've run it. Rendben, Zoli, szia és boldog új évet! Jövőre találkozunk. Január 1-e, délután 5 óra, Final Fantasy 8 Remake, PlayStation 5-ön. Tehát 2024 a Final Fantasy 7 lesz. That there's a world outside of you. You're a child. Oh, my story. If you'd just gone through the door on the left, you would have seen it. There was a whole underground facility. You would have destroyed it and been victorious. It would have been so perfect. I worked so hard on it. I tried so hard to make... behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Igen, látszott, és arról beszél Stanley, hogyan tettetek munkát? Újra de szakviszont pedig újra megint két olyan aktív. Igen, ha elfogna a bal oldal ajtót a játékszónak. Nélkül nem megy a lépcsőn, korlát, elzárja a bejáratot és kinyitja a bú. Szeresen szükséges billentyűzet, most meg. Aha, akkor most tényleg a bal oldalon kell menni. Se kell menni a Mind Control Facility-hez, ugyanígy még nincs meg az az ending, tehát még nem tartunk ott. Igen, jó a tárgyaló. A tárgyaló rendben van. Ja. Igen. És nincs bedeszkázva, ennek be kéne lennie deszkázva, hát itt töltöttünk egy csomó időt, azt vagy elfelejtette az egyik újraindításnál a játék. Na és akkor megint azon, tehát nem engedi, hogy döntéseket hozzunk, a lejárat le van zárva. Tehát ez még mindig az arán. Igen. Nem voltunk ott abban a mosdóban még egyébként, csak úgy mondom. Ó, megváltozott a főnök irodája, várja már egy pilinyót. Stepping inside his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief I am the who most orchestrated expensive this, boss. until he saw the door with a voice receiver next to it. Surely behind this door lay all the answers to his questions. And beyond all probability, he knew the passcode. He had seen it on his boss's computer just last week. Nightshark 115. Was this the code to open the door? Would it still work? There was only one way to find out. Stanley had been trained never to speak up, but now he would draw from within himself the courage to face the unknown. He drew a sharp breath and then spoke the code. Hangban be kéne mondani a kódot, hogy éjjeli cápa 1-2-5 vagy mi. De Stanley nem tud beszélni. Stanley spoke the code. Nightshark 115. He spoke it into the receiver. Egyébként van mikrofon a kontrollerre mente. Beszarok, ha bejön. Nightshark 115.
I'm sorry, is there a problem? Igen, szar az angol kiejtésem. Please speak the code into the receiver. Otherwise we can't get on with the story. This is a crucial step. Igen, nem tudom bemondani, mert nincsen beviteli eszközöm. Csezd meg! Okay, fine. You're not gonna do it, but you know what? It's pretty humiliating to bring you this far, only for you to suddenly decide you have better things to do. I asked you for this one single thing, for your respect. The kind of respect Stanley shows for his choices. He knows what it means to take a story seriously. If you didn't want to see what I had to show you, then why did you come here? You had a choice, you know. You could have gone through the door on the right. You could have done whatever the hell you wanted over there. Why did you come this way? Speak. Say something to me. Explain yourself, you coward. You... Hoppá. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Igen, ez a test nélküli ízé, tehát ott van Stanley. Hello? Are you... Várjál, mi van? Is everything okay? Stanley, please. I need you to make a choice. I need you to walk through the door. Are you listening to me? Can you hear me? Is everything all right? Stanley, this is important. Oh. The story needs you. It needs you to make a decision. It cannot exist without you. Do you understand me? Whatever choice you make is just fine. They're both correct. You cannot be wrong here. We can work together. I'll accept whatever you do. I simply need you to take that step forward, please. Choose. Do something. Anything. This is more important than you can ever know. I need this. The story needs it. So, Igen. you hear me? Are you there? Are you listening to this? Stanley, are you there? Okay. It's okay, I can wait. Basszus, ezt kellett volna utoljára behozni. Time to make sure your choice is correct. That is the best choice. That's all right. I'll wait for you to decide what's the right thing to do. Take as much Lefagyott a izos táblista, láttatok már ilyet? És most indítja újra. Ez volt a No Stanley ending. Zending? Na az mi? Sajton. Oké, megvan. Ezt az endinget ismerem. Blew outside and perhaps rain started, and if it did, it stopped shortly after. Stanley hoped that he would one day see weather. Na, ezt még nem mondta. Megint a jobb oldali ajtó, vagy a bal oldali endingekkel már végeztünk. When Stanley came to a set of 2 open doors, this was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Ez egy kicsit ilyen LSD-s ending lesz. It was okay. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Ow. Egyébként ezt elfelejtettem mondani, hogy PC-re van magyar szinkronos verziója. Tudom ajánlani. Ó, visszatették a pallómat. Na és akkor most annyit kell tennem. Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really I'm not. I realize that investing in your trust. Igen, van egy tök jó kis folyamatábrája, hogy lehet behozni ezeket az endingeket. Nem azt nézem be, az számomra olvashatatlan. Szeretem a folyamatáblákat, csak nem ennek a játékét. Hello? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. Na, bizonyos vagy az én oldalamon állsz.
És akkor elvileg most jövünk egy olyan terembe, ami csodálatos. 2B2, Now listen igen. carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Another miniature Stanley figurine. This, you know, there really must be Három a megvan a snappier name hatból, for these things. három What megvan a about hatból. mini stands, Stanley figs. What about Stanlerines? Yes, I think I like that. Another Stanlerine under your belt. És várj, melyikbe kell menni? Piros ajtó. Oh, thank God you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these megint choices. önmagában megy a The two folyósó, of us always zseniális, trying to ezt get imádom. somewhere that isn't here. Running and running Na, and meddig running, megy? just the way you're doing right now. Don't you see that it's killing us, Stanley? I wanted to stop. We would both be so much happier if we just stopped. And I think, Megálltam. well, I think I have a solution. Here, let me show you. Wow, pont jó helyen álltam meg. Igen. What do we want? What are we looking for? Na nézzük. Here. Yes. Oh, it's beautiful, isn't it? If we just stay right here, right in this moment with this place, Stanley, I feel... Na most egy viccen kívül egyébként I actually feel lenne egy ilyen happy. terem, ami így rakja a csillagokat, meg ilyen mindenfajta lila ködöket, ilyen hanggal, én úgy elfeküdnék a padlón, és így és úgy maradnék egy ilyen pár óráig, biztos úgy maradnék. Lisz a szegény liderc. Figyelj, még több szín. De jó. Hoppá, ott egy ajtó, hát ezt meglátogatjuk. No, wait. Where are you going? Én már túl boldog voltam. Oh no. Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this. Nem baj, boldog vagyok. Belefér a halál. Please, no, Stanley, let me stay here. Don't take this from me. Rég veled kegyetlen játék! Oh, thank God you lived. You had me worried there for a moment. Túléltük. Can we please get back to the other room? Visszamegyünk a másik szobába. Szívni egy kis boldogságot. Hát, ha lesz még több effekt. There. See? This is what you want. This is where we can both be happy. We really can. If we stop moving, we just have to stop moving. De jó. Vörös is van. Megvárom, amíg lesz szemótkék. De már megint ott van előttem az ajtó, úgyhogy muszáj vagyok átmenni rajta. Stanley, go back. There's nothing good that can come from this. Igen. Ismét. No, what are you doing? Do you just not believe me? What can I say to convince you? Nem tudsz meggyőzni? Ég veled, kegyetlen narrátor. Stanley, let's go back Tudjátok, to the melyik other játékban room? volt rohadtul nagyon rossz, amikor zuhantál, és FPS volt? A Mirror's Edge, az nagyon rossz volt. Szia Rájú! Szia! Kellemes ünnepeket mindenkinek, neked is kellemes ünnepeket. Minél tovább játszok vele, annál jobban tetszik ez a Paukenből. Hát pár órát azért már beleöltél, Figyelj, ha ennyi ideje tetszett, akkor én figyelj, spoiler, nem fogod megutálni. Legalábbis az egyet. A kettőnél nem tudom, de elvileg ott sincs semmi olyan, ami úgy elvenni az ember kedvét. A 28-at akkor... Na hát most be kell mennem az LSD szobából, magamba szívok egy kis... boldogságot, ez az... És komolyan így elterülnék itt a padlón ebben a szobában, mint a nagy alföld, és úgy maradnék, amíg meg nem szólal a gyomrom. Vagy egy másik testrészem, hogy dolog van. Így ott fent, figyelj, ki milyen formát lát, én egy fánkot látok.
Vagy egy Jánusz rózsát, nem tudom. Igen. Valami más szín lesz egyébként? Ott vannak. Igen. Van sárga, meg narancs, meg zöld, meg kék, meg ott az ajtó. Menjünk az ajtón! Ajtó van, át kell menni rajta. Egy pillanat. Láttam a magyar szinkront ezzel, hát kiégtem, sírtam a röhögéstől. Igen, van, ezt mondtam is korábban, hogy a PC-s verzióhoz van, ez PS5-ös, ehhez nincs. Meg lehetne... Miért mész ilyen lassan? Jó, már fáj a lába. Mert elvileg, igen, van, a PC-s verzióhoz. Szemgolyó. Meglettek ma a kutatóállomások is, az összes maradék elkezdődtek a bomba kihívások, de nem tudom, hogy fogok tudni ezekből egynél több pontot kisajtolni. Ja, Fú, várjál csak, sejtem, hogy... Igen, azokkal, mintha én is szívtam volna. Pár próba kell hozzá, és így ráér ez az ember. Isten véletek, jó volt veletek. Or maybe you're just getting a kick out of it. I don't know anymore. I just wanted us to get along. But I guess that was too much to ask. It looks like you wanted to make a choice after all. Well, this one is yours. Oké, akkor most nem megyünk drogos szobába. Miről szól amúgy a game? És a doomokat kivégeztem, na akkor két gyors válasz. A doomokat nem végeztem ki, ugye a doomokkal az lesz, hogy minden hónap első csütörtökén, tehát jövő héten is, délután 5-től fogom tolni a Doom fejezeteket. Tehát a 93-as második fejezete fog jönni, mert múltkor ugye végigvittem az elsőt. Ez a játék pedig arról szól, hogy van egy Stanley nevű dolgozó, annyi a munkája, hogy monitoron kapja az utasításokat, ő pedig azokat végrehajtja. Egyszer csak arra eszmél fel, hogy nem kap utasítást, és amikor kimegy, a kollégái eltűntek. Elmegy, hogy felderíts, hogy mi történt, és közben ezt egy narrátor mondja. Hogy miről szól, várja, hülyeséget mondok, elkezdtem mesélni a történetet. Miről szól? A döntésekről, hogy egy videójátékban amúgy a döntés, az tényleg döntés, vagy csak választhatsz két olyan sín közül, amit már rég eldöntötték helyetted, hogy az hova fog kivezetni. A választ természetesen mindannyian tudjuk, csak itt ezeknek a felfedezése úgymond a játék. Ez most egy, és ilyen endingekre megy, 23 befejezése van, szerintem már egy olyan 15-öt megcsináltunk. Is it over? It's going to restart, isn't it? I'm going back. És ez volt a ending. És kezdődik előről. És néha egyik végigjátszásból a másikba átmennek így dolgok. Gyakorlatilag 5 másodperc alatt érek egyik pontról a másikra, és szinte azonnal kapom fel a bombát, de 10 000-nél több pontot nem látok. Egy-egy ilyen helyen viszont 12 000 a 2 pont, és 16 000 a 3 pont elérése. És miért kellene, hogy ezek 3 pontosak legyenek? Csak kérdezem, mert nem emlékszem rá. Na. Oké, micsoda? Ez a fölöfte és a félfotóra vegye. Micsoda? Ó, oké. Tudom, hogy melyik ez. Ó, basszus, ez ilyen hosszú. Ez ilyen hosszú, na várj, ezt meg kell néznem. Addig nyugodtan írjátok, hogyha van valami, csak most muszáj vagyok olvasni. Ez így, mint a Minecraft-os. Igen. Oké, megvan. Megvan. A pókcuccokhoz meg ruhákhoz kellenek, akkor valószínűleg megcsináltam egyébként szerintem PS-en, de már nincsenek emlékeim, hogy hogyan. Egyre rá kell állni, és addig kell csinálni, még nem megy. Vagy esetleg még az lehet, hogy egy későbbi fejlesztés kell ahhoz, hogy sikeresebben meg tud csinálni.
Vicces game, de úgy tudom, elég komoly döntések vannak benne. Ha a döntés a game, akkor a Mass Effect Trilogy, Life is Strange, Detroit, Heavy Rain, Frostpunk, ezek mind kiváló gémek. Jaj, de örülök, hogy a Beyond Two Souls nem mondtad. Azok csinálták, akik a Detroitot meg a Heavy Raint, azok egyébként kiváló játékok ebben a témában. De mondjuk ez egy kicsit más, ez nem ilyen filmszerű, interaktív film, ez egy kicsit azért más. De még a Detroit meg a Heavy Rain az kurva jó, a kettő között megjelent játékok, ugye a Quantic Dreamsnek az már nem volt ennyire jó döntések hozatalában, egyszerűen akármilyen döntést hozzal a játékba csezd meg, akármit csinálsz, a végig mindenféleképpen eljutsz. És csak azt tudod szabályozni, hogy hányfajta endingből választhatsz listaszerűen, hogy melyiket szeretnéd behozni. De nálam a Detroit volt az abszolút kedvenc, az kurva jó kis cucc volt. Azt most mondtam el. Heavy Rain azért eléggé komoly volt. A Heavy Rain az eszméletlen komoly. A rablásról volt szó? Mármint a Beyondba? Na, közben akkor elindulok a következő ending fel. Hoppá, most balra ment, nem jobbra. Nem vesszük fel a vödröt, a vödörrel már randiztunk egy jót. És jobb oldali ajtó, mert a bal oldaliakat már kivégeztük. Na, szóval a Beyond Two Souls-szal ennyi a probléma, hogy akárhogy döntesz, akármit csinálsz, elkúrod a quick time-ot, nem kúrod el a quick time-ot, a sztori végéhez mindenképpen eljutsz. A karácsony az jól telt, mi volt az ünnepi menü? Úristen, várjál, mi nem volt az ünnepi menü? Várjál, sült sushi, ilyen káposzta, olyan káposzta, krumplifőzelék, beigli, süti minden hegyben. Mit hozott nekem a Jézuska? Nem tudom mennyire látod itt ezeket a csillagokat. Na például egy ilyet hozott nekem. Hozott még egy ilyen vizuális dísz, csak az most még nincsen beiktatva. Meg egy csomó mindent. Teák, csokik, volt egy csomó minden. Mi a vicces, Acu? Azt, hogy éppen mutattak a csillagokat, és pont akkor nem jelennek meg mögötte. Jó, hát nem, sikerült úgymond úgy ennem, hogy ne halljak meg. A kajakómát nem szeretem, a gyomorban a feszülést nem szeretem. Apám rohadtul imádta, tehát imádott a gyomor űrtartalma fölé enni, én rühellem azt az érzést. Azt általában csak céges vacsorákon tudom elérni, de az idejéről eljöttem, mert még a kaja előtt, mert egyszerűen nem élveztem. Na, eljutottunk ahhoz a pontra, ami szükséges. Igen, tehát azt mondja, hogy a vörös ajtón kell bemenni, de mi nem fogadunk szót most a narrátornak. Na és a szilveszterrel mik a tervek? Drága párom, összejövünk, filmeket nézzünk, iszogatunk, eszegetünk, ennyi. Tehát egy ilyen kockulós szilveszter lesz. Ha néztem videót, hogy kellene megcsinálni ügyes, így nem is jutott eszembe, de akkor majd január 2-től holnap meg holnap után kicsit más lesz a program. Január 1-én stream lesz egyébként, szólok mindenkinek, délután 7-től... Még egyszer. Délután 5-től, azaz 17:00-től elkezdjük a 2024-es projektet, a Final Fantasy 7 remake-et, majd amikor kijön február végén a Final Fantasy 7 Rebirth-öt, tehát ugye a régi PS1-es... Perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. Nem, a kék! Na. Hogy csesznéd össze. Ott a kék. Nem! Szeva! Köszöntem. Na figyeljetek, mi vár itt minket. You see? There's nothing here. I haven't even finished building this section of the map because you were never supposed to be here in the first place. Broken rooms, exposed developer texture. Is this what you had wanted? Programokban, amikkel ugye pályákat szerkesztenek, ezek az alapok, hogy mekkora textúrákat lehet oda pakolni.
And in the end, it was all for nothing, because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill trees? Work with me. You give me absolutely nothing so far. Mit akarsz a játékban? Járgányokat? Stilfát? Stab in the dark at a new design, and you can give me some feedback. There we go. A third option. This already feels leaps ahead. Tessék, ez ma 64x64-es. Nem biztos, hogy pixelre gondol, hanem lehet, hogy centiméterre. Jó kis kockulás, több szilveszterem is volt, amin végig pergettem a gémeket, ami az épkedven volt, éjfélkor pezsgőzés, aztán pedig peregtek tovább a gémek, de lehet hozzá haver átjött, iszogatás, kártyázás, Monopoly, stb. Nekem egyébként a 2020, illetve 2021 akkor már streameltem, és azt hiszem a streamben meg is van, még csak nem nálam, hanem a PSC Hungary-nél, ahol akkor streameltem. Akkor Fortnite-oztunk, és a Fortnite-ban az a tűzijáték, az zseniális volt. Lesz még Voice Games? Lesz, ezt az endinget befejezem, és ezután lesz. Egyébként köszönöm szépen, hogy szóltál. Én olyan 23-tól gondoltam, hogy azt nyomom. De annál egy kicsit előbb. Ezt az endinget még befejezem. Now, tell me about your experience with this new version. Would you say that the game benefited from allowing you more ezt döntsétek el ti. 1, 2, 3, 4 vagy 5. Ez az új feature, ami most van a játékban. Hogy lehet adni feedbacket. Ez egy mekkora érzés, egyébként ott jöttünk ki az előbb. 4-es? Jó, addig felébreztem magam valahogy. Mi már kezdünk aludni? Na! Legyen 4. Okay, so we're getting somewhere. Clearly there's something here that speaks to you. Tegyél fel egy sportsminket, Lidérc. I really don't have any idea where I'm going with this. This whole third door thing was just a stab in the dark. But I guess you're into it, so let's keep this party train rolling. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. And to be perfectly candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. Aha. Van egy Stanley Parable Worldwide Leaderboard. És hol vagyok én? 2 másodperc alatt végigvitte valaki, azért az nem gyenge. És én meg ott vagyok, szerintem a 9000-dik? Mondom. Az vagyok én, 7 óra 37-tel. Jó, mondjuk 2 órája nem játszok vele. Na, menjünk akkor oda-vissza. És akkor megint értékelni kell. Mennyire értékelitek ezt a feature-t, hogy van leaderboard? 1-től 5-ig. Jó, elfogyottam eddig. 3-as, oké. 6-os! Jó, akkor várjál. Átlagoljunk. 9, na 3,14, na várjál, mert ezt már nem bírom. Az mely a 9, 12-ben a 3, 4. Hey, I nearly forgot. I've got a na, prototype Atsu lerontja egy 3-on, nem bajom sem 4. And now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Perfect. Let me boot it up. Mutat egy új játékformulát. In this game, the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful game, all about the desperation and tedium of endlessly confronting a baba kúszik a tűz felé, mert a babák olyanok, nekem meg a gombnyomással meg kell ezt akadályoznom. But of course, the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why don't you give it 4 hours of play to make sure it's effective? 4 órán keresztül kell nyomkodni a gombot, hogy a baba nem ásszon bele a tűzbe. Tehát ennyi a játék. Mennyi? You heartless bastard. Did you do it Szívtelen because you hate rohadék. babies or purely to spite me? Because if it's the latter, well, I don't know what to do. I'm completely out of ideas. Nem vagy, mutat nekünk mindjárt egy alternatívát, amit értékelni fogunk, figyeljetek. I'm not even going to try. I'm out, I'm out, I'm done. It's over. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? Just to ease the pain. Let's see.
What do we have here? Na, ki ismeri föl? Yes, this seems like it'll work. Let's give it a shot. Na, ki ismeri föl először? Oh. Fascinating. What do you think this game is about, Stanley? What's our backstory? What is our motivation? Well, it seems obvious to me that you are meant to play as a creepy man. Az a baj, nincs meg a játékcím. Azaz, köszönöm szépen. Igen, azaz a Firewatch. Aminek megvan 1000 éve, és nem vittem végig egyszer se. That must be it. What a fascinating venture into the experience of total mental depravity. So far, I love everything about this game, Stanley. És ott a másik torony. Come, let's venture outward and see what else is out there. Engem nem a hossza riaszt el a Firewatchnak, sőt, megmondom őszintén, semmi nem riaszt el a Firewatchnál, egyszerűen nem ültem még le neki, hogy most végigvigyem. Ja, megyünk. De ennyi a titka. Hú, pedig PS4-en milyen jó interaktív témája volt, azt annyira imádtam PS4-en. Mi a baj? Megyünk arra. It is. It's an open world game. Good God, quickly block it off. Ne, miért? Ne blokkold le, bazzeg! Thank goodness, Stanley. What a close call. You really wandered off into that thing. Majdnem belementem a szabadságba, bazzeg. No right or wrong directions. No path to follow. You can just go in any... Oh, thank heavens we avoided it. We're out of the woods now, Stanley. Okay, I'm going to get us out of here. Let's find another game. Preferably something with walls. Aki ismeri fel a második játékot. Big, insurmountable walls. Azt tudom, hogy kurva jó sztoria van egyébként a Firewatchnak. Okay, I think this will be just the thing. Na? Wonderful. See, this is exactly what I had in mind. Just a nice big box for you to run around in. There isn't any possibility that you could get lost here. Now this is game design. Stanley, if you manage to get lost in this game, I will be phenomenally zseniális. A fű az mindig rácsodálkozó, pedig annyira egyszerű mintázata van. De mégis milyen jól néz ki. Látod, hogy mi vagyunk a labda? Okay, I'm seeing that there's a ball of some kind back here. Is this game sports ball? Stanley, I think it's sports ball. Oh, what fun. We shall run the bases and do a touchdown together. Yes, I think surely we must. Okay, Stanley, here's the ball. Have fun. Hol a labda? Hello! Na várj, akkor bemegyünk a kékbe. Egyébként az eredeti Stanley Parable-ben, tehát az első kiadásban, az első játék a Minecraft volt, itt a második pedig a portál. Is it better than my miserable little story that I worked so hard on? Stanley, I have a thought, and I realize I'm not a sportsologist, but if one ball generates a certain amount of recreational pleasure, then surely multiple balls makes for an even more euphoric sports experience. I'm going to try it out. Here comes another ball. Yes. Okay. Oh goodness, that really does feel amazing, doesn't it? Stanley, I'm like a child in a confectionery shop. Most ez a két játék bekerült, ez az miatt van. Az Ultimate Deluxe Edition miatt. Mert ugye az eredeti Stanley Parable, ugye az 2013-ban jött ki, és akkor még sehol nem volt Rocket League, meg Firewatch. Azt sem tudom, melyik kapura kell játszanom, várja már. Ez egy olyan mondat volt, amit lehetőleg ne klippeljetek ki tőlem. Igen, nagyon jó, labdákat fejelgetek, vazzeg. Gyerekkoromban utáltam az ilyet, és nem találtam az értelmét. Your little fun comes to an end. This is my game, and what I say goes. You get to have fun when I let you, Stanley. Besides, you need someone like me to set boundaries for you. Without rules or boundaries, video games are nothing. Yes, that's what I am. I'm structure. I'm your sense of purpose. And since you decided you didn't want to play my game, now I don't want to play with you either. So, goodbye, Stanley. I'm leaving. See how you like it when I'm not around to set the rules. Somehow, I don't think you'll enjoy it as much, but who knows? You're an inventive kid, you'll come up with something. After all, you're the one who knows best. Take care, Stanley.
Igen. Szia, kopasz kutya, hali-hali. Most épp egy endinget várok, vagy ez most addig nem fog megtörni, amíg én ki nem lépek? A lehető legjobbkor jöttél egyébként. Ennél pontosabban már csak antikot várom nagyon. De lehet, hogy itt van a háttérben, csak nem jeles semmit sehova. Na. Most mi van? Tessék már kiengedni engem ebből a játékból! De. Na. De engedjél már. Itt létezik, hogy nekem kell... Ja! Jó, a PC-s verzióhoz van a leírás. Hoppá. Stanley, don't do that. I can't follow you there. I can't help you. Nem tud utána jönni a narrátor. Nem sikerült lekesned. Hát, ez nem valami nem sikerült. A narrátor nem tudott utána jönni, az milyen már egyébként? Várj, csak tudni kéne, hogy innen merre kéne menni. Igen, ezt az endinget be akarom fejezni, és akkor vége van, de azt lehet, hogy tovább kell zuhannom. Csak azt nem tudom, hogy hát egy életem, egy halálom. Na várj, nem tudok lezuhanni? Igen. Hoppá! Zuhanok! Még ezt mondom, a Mirror's Edge-ben rohadt rossz volt, amikor így zuhanni kellett. És tényleg az Open World Mirror's Edge-et még nem vittem végig, pedig megvan. Arra lehet, hogy egyszer be fogok fizetni magamnak. Ha már megvettem ilyen üszkös 800 forintért, vagy mennyiért fájt. Várjál, én úgy emlékszem, hogy a világítás irányába kéne menni, csak hol a világítás? 508, az mond nekem valami, szerintem semmit. Oké. Ott van, megvan. Kicsit fentebb írtam, mikkel játszok most. Remnant 2 az idejében meglepetése volt a maga a játékmenet, semmit sem változott, de az alapok még arról csiszoltak. Bocsi, nem vettem észre. Jó, Rocket League csak azért elég sok a profi, én nem nagyon nyomom, már inkább Fortnite, PvP, illetve néha a Division 2. Hát a Divisionok sajnos nálam kimaradtak. Kipróbáltam mind a kettőt, és mechanikailag tök jó, csak engem ez a multis része, ez így valahogy így elidegenít. Ja, Party Animals! Hát azt én is várom már, hogy PS-re jöjjön. Hello? Ez nem az az ajtó? Akkor merre? Várjál már, ez az irodánk. 4:27. És mindig megfigyeltek a szomszéd szobából, csak eddig nem láttuk. Haha. Igen. I wonder what he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. I wonder if he's happy with his choice. And if he's learned the heavy cost that comes with it. He'll understand soon what I was trying to tell him. He needs me. Someone who will wrap everything up at the end to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. Once this ends, after it all comes to a close, then I'll be back. The end will be here soon. Very soon. I can wait. Ó, és más az iroda. Nem tudom, hogy... Nem baj, de megígértem. Itt van még a Stanley Parable-nek, aztán szerintem nem fogom folytatni, ez ennyi volt így erre az évre.